bazd meg. Kéne morfium, srácok. Micsoda? Kéne morfium. Működik, csak kifele fog. Egyre jobb szövegeid vannak, Larry, mi a fasz? De most nem. Miért drága egy lombfúvó porció? Hát, nem tudom. A Red Bull miért gyorsabb, mint a Further a investigation, Merci? we realized that there was another way Azt that a Simon kur... Ezt most még Thornton egyszer? destroyed the world. Ezt most We még somehow egyszer, mert... stopped Jó, the de ott... doctor from becoming Jó, Simon's most jó. therapist. Most mondom. Maybe Simon wouldn't have Ott ended up in this situation today. mechanikai dolgok We van. tried to see how it could have Nem ended hallok differently. semmit belőle. We stopped the source of all his Ott problems. mechanikai dolgok vannak, de egy faszomlopfúvó az annyit van másnak, mint egy portó, hogy az kifele fújja le, mögöttem befele. Most hiába beszélsz közelebb a mikrofonhoz, hogy akadsz, mint a szar. Láték mindig, amikor belépek. Miért ne? Hát nem tudom. Amúgy igen. Szóval, De csak neked? Az Neked volt. nem. egy lombfúvó, az Miért drágább, Nyolc. mint egy porszívó? miért drágább, mint egy porszívó, és erre mondtad, hogy ugye a Red Bull is másabb, mint egy... Mint tudom, mit tudom én, mi volt, tehát Coca-Cola, vagy mit tudom én. És mondom, az a mechanikai Beszélek, ugye? különbségek vannak. Mindegy. Ugyanazt mondod szinte, igen. Szóval, hogy abban mechanikai különbségek vannak, de egy lombfúvó az ugyanazt tudja, mint egy porszívó, csak az kifele fúj, és nem befele. Melyikünk fogja ezt megkockáztatni? Aj. Úgy, mint tegnap, hogy egyikünk elcsalogatja, és másikunk meg oda beos van. Várjál, Tudod, kell csalogatni? A faszom! Ott, ahol... Ne. oda. Nem volt itt. Jobbra. Aha. Szóval, Most ott Várjál, áll várjál. egy Várjál, most megoldom, meg fogom oldani, és figyeld. Várjuk meg, amíg... én bízok benned. Újra spawnolom, Ne lőd igen. el az ammót, mert szerintem nem ér el odaig a golyó rendesen. Amúgy nem tudom. Nem jön, Nem jössz? de jön. Na jön, itt. Megállt. Na. És figyelj. Ez most komoly. Úgy forog bazd meg, hogy ellövök mellett. Jön általában. Nem tudom, hogy eltalálok-e Köszi. valamit, vagy... Szerintem eltaláltuk. Gondolod? Nem, szerintem Tehetség. még. Még. Abban mindig átmegyek a másik oldalán. Hallod? Nem parkúrozni. És azért volt jó, hogy betöltsön egy új pályát igazából. Te nem töltöd be semmit. Ami mindenki User. kulcsonálamban volt. Used. Ez cső. Jó. Más kulcsok. Akár. Damn, son. Cut the shit. Na. Megint lehet. Várjál, egy pillanatot várj. És nem meg végig fogjuk szenvedni ezt a szart. Mögötted barát. Morfinozok. Wait. Ez büdös drog. Éhes vagyok, bocsi. Pisztolyba. Júj! Hol? Ó! Ja? Köszi. Igen, jön a fűrészet. Nehogy így lehozd, bazd meg. Várjál? Várjál? Várj, be van. Nekem van izém. Meghalt. Mindegy már. Hát már van Yeah. ilyen, Elba paszorul. van nagy kalim. Milyen faszom, persze már. Nagyon megijedtem, more. Lejjebb kell vegyem a hangokat, mert be fogok fosni. Itt fog respawnolni a Simon. Van glokkom. Ide kell a sörétes majd. Van Hello. nagy kalim, megpróbálom nem azt lőni. Nem tudom, ha találtok... Ha találtok sörétest, akkor azt elfogadom nagyon szívesen. Jó, majd már meg. Van 3 tárom a glóba. Az jó.
Eljöttünk a legvégére, úgyhogy nincs itt semmi. Mikor spawnol a Simon? Amúgy nem emlékszem. Abba a házban nem voltunk még, ugye? Az random. Igen. Hol vagytok? Én most ugrottam le. Sikerült. Davi, nézd le! Csá! Szia! Ja. Én nem Nem fogom fogom beadni ezt az út. Inventory full. Ja. Van itt még 2 kulcs, hozzátok már el. Jövök, csak be akarom szenvedni magam az ablakon. Én meg leugrok a tárért, hogyha ott van még. Ott nem vettük fel, és én nem. Akkor itt van. Jó, nálam vannak a kulcsok. Hogy gyere! Uzsannát is azt kérnek, köszi. Azt a kurva. Ez ugrás volt, barátom. Asszomat. De várjál, mert egyszer ezen a pályán is. Itt egy sörétes. Ennyi. Elhoztam. Hol? Ja, várjál, kidobom. Ja, Ha nem kell. Nem, mert az előszert már Jó, köszi. Ja, igen, itt vannak ezek a buzerások. Igaz, óriás is. Fonti, vigyázz. Igen. Az meg. Na, most van baj. Most van. Oh! De ez megállt egy helyben. Azt letúrtam, geci. Az igazi értek áll egy helyben. A legrosszabb enemy. Láncfű. A láncfűzes az nem annyira vészes. Az paráló ez viszont. Morfi mi van előtt valakinek? a szimulás. Aha. Egyet kérlek. Engem előtt a zombulás. Azt köszönöm. De kösöd. Mi volt meg végüket? Zombulás, ha most ahonnan jött a lövős bekanyarodtok balra, itt az autó mögött itt fekszek. Szia! Ja, papa. Sziasztok! Itt fekszek már előttetek a földön. Mi? Hol? Ja? Elérkezétek sarkot nem tudtál volna megtalálni? Önös keresem lőszer. Világ legsötétebb sarka. Meg fogok halni egyébként. Jaj, jó. Jövünk. Több HP-t kapok legalább. Jó. Mi a fasz? Beakadtam. Jó, semmi lőszerem. Nagyon idegesít, hogy nincs lőszerem ebben a játékban. Itt van egy morfium, srácok. Jó, én most megerőszakom egy hol van? Ez ki? Ezt Itt a vagy. dobozom. Vedd már fel a kurványát. Nincs lőszerem. Várjál, hol vagy? Állj meg. Itt van egy kis Leütöttem pisztoly. Van egy fegyvertesség. Kösz. Nem bírom felvenni, mert már használva van ez a trükk. Ez a holló. Eddig ilyenekről nem tudtam. Milyen holló? Hallottam valami holló hangot. Mármint így kakár, tudod. Ja, nem. Kakár. Kakár. Körülnéztetek ott a sarokba? Jó, ezt nem szeretem. Várj, veszem elő a sokit. Hogy is volt tegnap? Ja, igen. Ja. Itt csak random mentünk igazából. Ja, ezt megtaláljuk. Maxál. Optik vagy van. És meghalok minden. Megy az orál. Így a vízbe van, érted? Nem az, hogy megfulladok a vízbe, hogy ott fektem. Nem, hát Ja nem, ez nem az a rész, ahol random megyünk, ez nem vizes rész. Ez csak googolós. Na, hopp. szellőzőjára gondolsz? Egyből mellé. A metróra gondolsz, várjál, mondjuk ott lent vagyunk. Meghaltam. Vagy kapsz egy sörétes tességet. Meghaltam. Még benne De ott van egy sörétes, ezt vett fel, jó.
Pontosabban egy darab ammót adtam neked. Nem baj. De szart is ledobálja nekem. Az meg... Kéne morfium, srácok. Miféle? Kéne morfium. Van. Nem szóltam. Most találtam. Itt ne hagyjatok, hogy meglőjenek közben. Jó, most már be vagyok lőve, nóparra. Bazd meg. Annak ne a fejét lőd. Mert a fejére immunos. Hát jó Köszönöm bíjtesz. szépen. Sokáig nem bírtam. Menjünk metrózni. Ja, igen, itt is jött egy Simon. Szia! Szia, nincs semmi. Nekem van nevem nem is egyébként. Ja, nem, nekem is van. A Nem menüben... Itt van option egy cigány. nélkül Help me. Nincsen. Mi? Neve. Az a nevem, hogy nem Fonti, bazd meg. Nekem most már az, hogy cigány. Látom. Kiírta a feedbe. Mögötted, mögötted! Előtted. Melletted, közötted. Feletted, rajtad, alattad. Ned. Kifogytam. Kéne lőszar. Így van. Nekem is az a Itt baj. fut mögötted Simon. Ja? Az hogy futott át az ajtón? Ja? Azt mi? Ő megteheti. Na tessék. A legszarabb Megengedti. pillanatban. Lol? Én Lefutottam. itt állok mögötte. Én még itt állok mögötte, de nem néz ide. Konkrétan meg fog halni, mert kerget egy nyomorék, segíts. Együttés vagyok. Várjál. De nem hal, bazd Menj. meg. Nem köszönöm szépen. Várjál, előveszem Van a hunting gót. rifle, úgyhogy a Simont le tudom lőni. Itt hátul addig lőttem még észre nem vett. Ő csak miért meg ennyire? Ki? Ennyi. Dead. Egyet belelőtt. Nagyon remegett a karakterem. Még A ez a scope hangú? azt rájöttem. Ez ilyen. Miközben hangok, ez egy horror játék. Ez az. Lobd a tengerit. Ott Bocs. nagyon sok ammó volt múltkor. Micsoda? Craig. Craig. Ott van. Várjál, Nem jó. hunting rifle. Jöjjön ide. Szia Craig. Ez egy gyors volt. Akkor futunk. Ha fejből a hunting rifle-le. Ki Megint. mond? Kurva anyád. Ilyen nincs. Jó van. Hogy srácok? Ez neked kell? Hány lövés kell de belé? jó. Awesome leather Van face egy copy. kulcsom. Addig megnyitom itt a World, mert van nálam egy, azt hiszem. Ja, van egy. Amúgy kell segítség nektek? Egyelőre nem. Jó. El van tekerve vissza. Egy HP-n van. Vigyem a kulcsotokat? Beteg fejed van, te hülye gyerek. Megöltem. És ezek vagyunk a story módban? Igen, Ez csak mi? kulturáltabban kinézett. Tudom, 52 ilyen, légy szíves. Köszi. Ennél... Ne pazaroljátok már, hiszen így is alig van. Jaj, de jó az a rész. Imádom. Ez melyik? Ja? Kúszóbuz is. Tudod, mikor kocsira fel kell majd mászni. Na? Hozom nektek. M16? A Joe cigány, álljál le. Itt van Gasken. Kúszik utánam Corey Taylor. Piros ruhában az fekete maszk, vagy fehér maszk van rajta. Honnan? Corey Taylor kúszik. Van ammója. Mibe? Izébe.
Töltsétek már fel a verradát. Hoppa. M4. Nem 16, nem M4, ez a Burst Force. MD16. Na, gyerünk. Töltsétek a verdát! Jó, király van ám 2 kerékes lőszer, jó? Szóval hogy ennyi. Jó, nem baj, nálam van 3 tár, nem 16. Ja. Nálam van egy tár Glock, meg egy gumibot. Jó, akkor majd a Zoli lehozzá. Miért értem? Simon, kidobom a... Le kell rizem nektek gumibot. Kidobom a izéstörítésemet és vedd fel. Jó. Jó. Ponti meg végignézi. Ja, igen, én a sarokba leülök. Úgy, mint múltkor én. Ja. No, way to the doctor. Amúgy valami tutoriát még nézhetünk arra, hogy a faszomba jutunk ki arról a helyre. Melyikre? A erdőben? Ledobtam. Azt szerintem leesett. Nincs ott. Valószínűleg. Ne nekünk ki! Kurva száraz! What the fuck? Hát, Ponti, ez ennyi volt. Nem tudsz felülni. Utol éred a kocsit? Várj, le is futasz. Hallod? Lép újra. Milyen csávó? Fitja. Mit ilyen van? Anyádat! Ezt fel. Aztán nem vettem. Jó. Összepanokál. Most a betonba vagy. Az aszfaltba futsz. De ha újra lépsz, mi történik? Mindjárt Ide majd bevág. Simon. Figyelj meg! Ja, hát nézz ki ide, oldalra. Ja, hello. Bázd meg a kocsit! Kifogyott az M16-on, bazd meg. Akkor az nem 3 tár volt, csak 3-szorosan lő, mert burst. Igen, ez 3-szorosan lő, szóval táratot mellette mutatja egy X mellett. Igen, most már látom. A gumibottal szétverem a terrantot. Jó. Adjad neki. Hallom. Nem tudok leúrani? Én is látok. Talán mert én vagyok a hossz. Előtt melyik költök. Engem kibágoltatok onnan. Nem ugrok le, mert én vagyok a host. Ja, neked nem kéne. Gyerünk. Ugye. Lábák. Kapunk. M16-ot. És kidob. Persze, hogy kidobott. Nincs, hogy kapunk. Te kapsz, mert te előbb betöltesz és felveszem mindent. Nincs is itt M16, bazd meg. Ahhoz újra azt kell mi? lépnetek, hogy kapjatok bele ammót ezt. Viszont nekem semmiben nincs lőszerem. Van a... Ügyönök faszom. Hol vagy, Geti? Boldog szomorú lesz, mert semennyi a mouse is. De van botom. Az meg, meghaltam. Én is. Az igen. Azt ledaráltak. Eddig ez a legbetegebb enemy amúgy, hogy így liheg, és sikít, meg késed. Fú, nagyon idegesít. És még disconnected. A story De már módban fut az, ide. hogyha... Akkor a fáról random lelog egy ember, és az úgy damage téged egybe. Nem az, hogy még beszophat egy jumpscare-rel, még damage itt téged. Az is. Kaptam glockot. Ledaráltad rendesen, bazd meg. Miért ide egy ilyen Mögöttem. 15? Mi? Ez is így is full random helyről jön. Anyád, faszát! Ott a... Itt a doboz fejű. Öljétek már meg nekem. Egy kell. könyv. Mással foglalkozok. Te mi a fasz? Te megetted, vagy mi a fasz? Levi! Ami finom volt. Ott Nincs még van lőszerem. egy szörny. Leszarom, én lespintelem a picsába, engem nem. Én is. Hogy a sebe... Igen, mert ha közel lesz hozzá sebez. Az nem az, hogy üt, hanem az leszopja az idő HP-dat. A faszodat azt Story nem modban is ez a Szerintem legrosszabb. Wait Hol until futott? everyone is ready. Levi, Annyit Levi, hallasz. hol vagy? Mentem egy random faházba is. Nincs gumibotom, valakinek van gumibotja, ami nem kell. Nekem Nincs, későn van eh, csak. Nálam tű van, meg torkot szúrom valami. Miért disconnectelek ennyi? Nekem így jutott a nyugi.
Szarra Miklósinet. Ja igen. Ez jó ez a map, ezt tetszik. Menj Hát be, ide fuss ide ide, haj meg a lyuk alatt, Megvan. itt megáll Fut! tudsz, kilőjük és majd felszedek. Itt a lyuk alatt, Oké. itt áll. Gyere közelebb, gyere közelebb. Várjál, mert beakadt a idő. Úgyis, ha jön, akkor erre elkezd futni. Á, geci. Igen, végzi. Úgyis jó. Nice. Jó. Ez a Akkor legparább ez- geci az egész eddigi játékban. Olyan, hogy Kibaszott úgy a le. story módban nincs is benne. Hál' Istennek, az meg. Hát, nem tudom. Itt zombi most úgyse lesz, vagy mi ilyen cigányok. Várjatok, Egyébként várjatok, ezt mit kinek, meghívják? mennyi HP-ja van? 30. Jó, várj, ezt írja valahol. Igen, ott van jobb oldal. Jó, én nem látom, mert nem full windowba vagyok. Got a hunting rifle. Várj. Beírtam azt, hogy Cryofield multiplayer, ugye ez a parknak a Twitter, és benne volt az meg egy animét. Az a lényeg. Jó. Majdnem. Várj, ez Itt nem bagoltuk. fonti. Bagoltattuk ki. Zoli, gyere. Várjál, mert meg kiugrok a voidba, geci. De add morfiumot. Ja, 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 van, nem ugrok ki. Jó. Hello, Van egy Bebe. rep. Valaki lesz ott, Várjál, van egy... kidobok neked egy valamit. Nullás töltény van benne, csak mondom. És felveszem. Várjatok, én valakinek kidobom ide a revolveremet, ha megpróbálok úgy menni, hogy mentünk tegnap. Meg a... Jó, azt köszönöm, majd visszakérem. Nem fogod visszakapni. Akkor megverlek a botom. De nem menj most. Várjuk meg. Jó, megyek én csak ide felálltam, én kiugrok ide, nézd. Jöhettek, mert én már itt sétálok lent. Őrültek! Ne, itt valami van. A kurva késes nők, bazd meg. Ne. Valaki segítene? Arra hol kellett menni? Ugorjatok le. Nem merek. Tegnap leugortam és ez lett a vesztem. De nem És ide most kell, is. nem a bokpadra. Help me, motherfucker. Jó, ennyi volt. Ó, ez a láncfűrő. Vágod, hogy nem tud megölni, mert be vagyok bagolva? Kurva jó nektek. Ez engem megijesztett. De meg tudod tölni. Akkor jó. Én meg vagyok. Én most futok már. Az igazi kérdés, hogy hova tovább? Levi, hogyha respawnol. Megvan, hogy hova tovább. Itt egy fakuckó. Jaj, bazd meg! Itt vannak a lihegős kurvák. Figyelj, Fonti. Beakadtam. Hogy üsselek le? De megint itt egy Hogy láncfűrész. Ne! Meghaltam. Kintről jött, de... Ja nem, ott van. Ez átmegy a falon, hülye vagy. Hagyd meg a kurva anyád. Ó, lihegnek. Ne lihegjél, légy szűs. Várjál, lehet, hogy van abban izé. Lespawnolt egy enemit, mert olyat Itt van. laggoltam, mint... Meghalt. De van még, bazd meg. Hol lihegsz, te kurva? Mögötted. Még van egy utcsó. Mondom, 3 kulcs, valaki vegye már fel egy. Meglövéjétek már, ne bazd meg. Nálam van egy trapdoor key. Hallod? Nem Kettő tudod, lövés mi? amúgy, csak mondom. Mit csinál? Két lövés. Nem tudom, Á. hogy Hét. bele tárad, bazd meg. Ez nem, itt van a trapdoor. Ja nem. De azt írja, kell egy kulcs. Szerintem az az.
Hol a trapdoor? Ja, látom a lámpátokat, várjál. De nálam van 3 trapdoor key. Akkor júzolj egyet hátra. Nem jó, de... De. Mi az, hogy volt itt? Júj, azt a kurva. Sörétes is. Azt a kurva, azt Ez a mi? kurva. Azt a kurva, azt a Ja. kurva. Nem az egy van nyugi fonti. Nyugodt vagyok. Hát mindjárt nem leszel. Hát ez kevés. Igen? Nem van. Akkor gyere ide fonti. Jön a többi is. Azt a... Ezt lerásoljuk szépen, innen fogok kell küldeni. Valakinek püfölöm a fejét. Gyere, fuss. Jó. Köszönöm. Ja várj, én Nincs rossz meg. irányba futottam, bazd meg. Ne jöjjetek a kurvanyád! Nincs ammon, kurva jó, nincs ammon. Gyere, táramba van. Volt. Nem tudod, Volt aztán valaki, nem. Amennyi. aztán olyan... Lövök. Meghalt. Jó. És ezzel mit kell csinálni? Le kell ütni, üsd. Én ütöm, de engem is ütnek. Azt sem én is. Jó, Rossz egy megcsavar, megvan. add ide. Vagy ezzel nem tudom. De tudom. Lefeküdt. Megírnézni, hogy éppen megkérdezte tőle. De menjetek már az útba, mert van sledgehammer. Jó, oké. Be tudok így ugrani ide? Esetleg... Hogy a faszomba vettétek ezt ott fel? Hallod, le tudnám ütni. Nagyon szép. Vettünk minden fegyvert felvettünk. Mindjárt jönnek Hát a ez az. gegnus kurvák, figyeld meg. Van két táram. sem. Hoppá. Ah, milyen kultúrát Nekem ez a ház nem tett. Így bazd meg! Van Simon. Bocsis, hát. Kurva anyád nem volt meg! Húzzad, ütöm! Bazd meg! Most kell megsorozni. Adjon neki Dixon. Disconnected. Megtörözni, meghal. Eltartod? Disconnect. Júj, ennyi volt a táram. Nem tudom, hogy Kapjuk hol megint. van. Egyből levilerásolt. Hát tudod, a névrokonok. Hogy nézek itt vadállat? Á, undorító. Hát így once for all, ennyi? Azt adnám, hogyha egy mapon lenne 3-szor. Nagyon örülnék neki. Én is. Remélem lehet hallani a hangom, mennyire örülnék neki. Ja. Na hát akkor egy behatolás. Amúgy ezeket zombiknak hívják? Melyikre? Ezeket a szörnyeket? Lényeg. Vagy ezek a képzeletbeli agyszüleményei? Mindegyiknek más neve van. Ne ijeszgetjük. Gondolatlan, hogy De hogy egyébként azért csak, hogy- vannak itt, mert a Simon agyába vagyunk? Aha, oké. És hogyha sima gamebe vele vagyunk, akkor ő ezeket csak halucinálja? Oké. Megfejtettem a játékot, egy Hát, kibaszott génius nem vagyok. arra. Mert Simon, ugye gyere úgy már, bazd meg! kezdődik- Úgy kezdődik az alapjáték, hogy hazafele tartunk, és az utcán elüt minket egy kocsi. Itt meg a doktor van. We had stopped the doctor in any way. Maybe we could have prevented the death of our colleagues. Or Simon's suicide. Akkor most mi történt? Amúgy ezt tudod, hogy tényleg Now megkapod we know, a though, game végén a Hello more Kitty-s Simon what's skin? happening in the future. De csak akkor, hogyha a Interruptolsz a metrós cicával. pályán 5-6-szor. Hát 5-szor. nekem megvan, van. Nem, 6-szor. Átírták 5-szor. már azóta. És vitted a játékot, hogy mi? Ez mi volt? Ennyi volt? Ennyi a kóp? Nem árgeci. Egy videó megvan. Sztorik. Ennyi a kóp, bazd meg! Ez elég gáz volt egyébként. Vagy nem Jó volt volt. gáz, csak az gáz, hogy ilyen rövid volt. Amúgy esküszöm, geci. Megpróbáljuk kispeedrunolni, bazd meg. Na jó, azért állj. Figyelj, ha a story módot 2 óra alatt kivissza, akkor azért kapsz egy achievementet. Meg egy kamerát is megkapod a játékba. Nice. Hát akkor mehetnénk Supermarket szimulátorozni. Oké, egyetértek.